Sziasztok, üdvözlök mindenkit itt a Hidrahord csatornán, és most szeretnék nektek bemutatni először is egy programot, amit sok MTG játékos használ arra, hogy tesztelje a saját pakliát, és persze ezzel is lehet mások ellen játszani, de nem online, hanem inkább ilyen LAN-on. Mi úgy oldottuk meg ezt, hogy feltettük a Hamachit, és azon keresztül játszottunk egymással. De most nem is ez a lényeg, hanem a programot szeretném megmutatni, hogyan kell telepíteni, honnan kell letölteni lépésről lépésre. Nos, ez a programot úgy hívják, hogy Forge, és ezt úgy fejlesztik külön. Szóval ezen az oldalon lehet letölteni, amit be is linkelek majd a videó alá. Itt én ezt használom. Lehet látni, hogy ez 2025. február 20-án töltötték fel. Itt rámegyek erre. Itt legördül. És én itt ezt töltöm le. Ezt a részt, csak ezt kell. Szépen letölti. Itt majd lesz egy vágás. Aha, most tölti. Na szóval, amikor letöltötte, akkor rámegyünk. Itt van a letöltések mappába, rákattintunk, és akkor szépen megnyitja nekünk. Utána itt rámegyünk az összes kibontására, és kiválasztunk neki egy helyet. A C meghajtóra kell tenni, mert öcsém azt mondta, hogy a Program Files-ban nem működik. Hogy a C meghajtón én csinálok egy új mappát neki. Elnevezem úgy, hogy Forge MTG. Ja, közben itt van a legkisebbik lányom, éppen játszik. Mindegy, a lényeg, hogy ebbe a Forge mappát így kiválasszuk, és kibontjuk bele a fájlokat. Ez is eltart egy kis darabig. Itt is csinálok majd egy vágást. Látom, tetszik neki. Vigyázzon, leharapja az ujjadat. Ezt is kivágod, nem? Nem tudom, lehet, hogy csak fönt hagyom, aztán majd beletekernek. Na szóval, le is jött a Forge, meg is nyitotta ezt a mappát, amiben belemásolta nekünk, és ezzel az ikonnal indul el nekünk, rá is kattintunk,
Itt kidobja nekünk, hogy ez vírusnak érzékeli, vagy valami, de mi futtassuk mindenképpen. Megint kidob valami hiba üzenetet. Rámegyünk, hogy oké. És a hiba üzenet az, hogy le kell töltenünk nekünk ezt a Java-t. Rá is dob minket erre az oldalra. Csak simán rámegyünk erre a Windows izére. Le is tölti, ezt bezárjuk, ez nem kell, ez se kell. Le is töltötte. El is indítjuk. Fölinstalláljuk ezt is. Ugyanis ez kell ahhoz, hogy fusson a program. Igen. Finish. Ezt bezárjuk, ez nem kell. Visszamegyünk a könyvtárra. Megint elindítjuk, és már el is fut. Be is van a töltőképernyő. És itt, ami kell nekünk, itt fönt ez a rész. Azt mondja, hogy itt már én tettem be paklikat, de azt is megmutatom, hogy ezt hogyan kell csinálni, hogy hogyan lehet beimportálni a paklinkat. Nos, ez az kell, hogy ugye mindenki ismeri ezt az archideket, amit az előző videóban már egyszer bemutattam, hogyan működik, hogyan kell deckeket ide fölimportálni, leimportálni. Én csak megmutatom nektek. Bemegyünk mondjuk a My Deck, az én deckjeimhez, vagy fölmegyünk, és voltak ugye a draft versenyek, amiket csináltunk, és itt létrehoztam egy olyan mappát, ahová a két győztes draft pakli került be, amit szintén meg lehet nézni az egymás elleni küzdelmet. Az egyik ott a Zsonikának a deckje volt, a másik a feleségemé, és akkor ezeket is így be lehet importálni, mondjuk Zsonikának a deckjét. Itt rámegyünk a More, Export Deck, itt kiválasszuk ezt a részt, szerintem ezzel működik. Copy, visszamegyünk ide, itt fönt fölmegyünk erre a Deck Editorra. Itt volt a régi deck, amit beimportáltam, ilyen sliveres. Itt rámegyünk erre, hogy kitörölje, amiket betettünk. Utána itt az importra, bemásoljuk a kártyákat, új deck, és elnevezzük. Ugye ez a Zsonikának a draft deckje volt. Zsonika draft deck. És szépen itt elmentjük. El is mentette. Beimportálom akkor a másikat is. Ez volt a Zsanikáé, beimportálom a feleségemét is. Kopizom föl a deck editorra, kitöröljük, import, bemásoljuk, új deck,
de pedig azt írjuk, hogy Ancsi Draft Deck. Így né. Ezt is elmentjük, el is mentette, visszamegyünk ide, és akkor itt van a kezdő, ugye fönt itt ebben a menüben tudsz játszani AI ellen, de azt is csináltad, hogy ezt is beállított AI-ra, és akkor lefuttatod a játékot, hogy mindegy, akkor nézzük. Magamnak itt berakom az Ancsi Draft Decket, ellenfelemnek pedig Zsanika Draft Deckjét. Ugye be kell állítani, melyik csapatban van, az 1-es csapat, 2-es csapat, itt tudsz hozzáadni még játékost, hogyha mondjuk commanderezni szeretnétek. Ugye Hamachin fölmentek, aztán csatlakoztok egymás gépére, de hogyha egy háztartásban vagytok, akkor nem is kell Hamachi, hanem egyszerűen csak elegendő az, hogy a LAN-on keresztül, Wi-Fi-n keresztül csatlakoztok a játékra, és úgy játszotok egymás ellen. És akkor ugye itt jön a start. Beállítatjátok, hogy hány meccs legyen, egy vagy több. Beállítom egyenlőre, hogy egy meccs legyen. És akkor én leszek, szerintem úgy csinálom, hogy én leszek a Zsanikának a deckjével, és a számítógép lesz a feleségem deckjével. Hát is írom, hogy Ancsi AI, mesterséges intelligenciás Ancsi. Hogy melyik az okosabb, arra most nem válaszolnék. Ez egy csapda. És akkor itt rámegyünk a startra. Valami nem jó. Start. És akkor el is kezdődik a játék. Húztunk kis kártyát. Azt hiszem, itt oldalt ki lehet választani, hogy hol álljon meg éppen a játékmenet. Itt alul, hogy megtartom, vagy mulliganezek, én ezt megtartom. És akkor egyszerűen csak így megy tovább a mérkőzés. Jövök én, kiteszek egy fehéret, én előre nem tudok semmit kijátszani. Oké. Lehet látni, hogy a másik már le is tett egy földet. Oké. És akkor így tulajdonképpen ugye eldöntöttem, hogy ez fehér lesz. Lehet, hogy nem az kellett volna, hogy fehér legyen, mert fehérből van, hanem kék. Látom, van kék földem is. Mindegy, a lényeg, hogy itt le tudjátok modellezni a dolgokat, azt is megmutatom, hogy ez hogyan megy. Hogyha itt bejelöljétek azt, hogy ez is AI legyen, szóval két gép a gép ellen, deck a deck ellen, lejátszunk 5 meccset, és megnézzük, melyik deck a jobb draft deck. Ancsi vagy Zsanikáé. Így, és akkor itt föl tudjátok gyorsítani 10-re speedre, és amint látjátok, már fut is. Egymás ellen játszanak. Eddig Ancsi vezet. Ancsi deckje.
Valami nem... Szintén Ancsi deckje nyert. Eddig 0-2. Hát ez gyors volt. Ancsi deckje nyert. Na mindegy. A lényeg, hogy ezt a Forge-ot szokták használni arra is, hogy leteszteljék a deckjüket a versenyzők versenyek előtt. Remélem tetszett a videó, remélem ti is kipróbáljátok ezt a programot és használjátok is majd. Hát további jó játékot, jó Magic-ezést, majd jelentkezünk egy következő videóval. Sziasztok!